A filmhang gyakorlati hétvégén a SET hangtechnikus diákjai betekintettek a filmhangkészítés folyamatába. Megismerkedtek a helyszíni filmhangfelvétel alapjaival, felfedezték a szakágra specifikus hangfelvevő eszközöket, és hogy miért használunk más-más karakterisztikájú mikrofonokat. Megtanulták, hogy miért kell másképp gondolkodni egy filmes hangmérnöknek. Fontosnak tartjuk, hogy betekintsünk ebbe a szakákba is, hát ha valakinek épp ez a terület kelti fel az érdeklődését. A hétvége keretén belül egy általunk kitalált rövid történetet dolgoztunk fel képben és hangban. Hello Budapest, én Remszi vagyok, és ez itt a SET School Rádió. Elindult a műsorunk, és 2 órán keresztül együtt leszünk. És menet közben egy fontos információt szeretnék megosztani veletek. Egész Budapest területén jegy ellenőrzés várható, úgyhogy ha valakinél nincs zseton... Kisfiam, jegyeket, bérleteket. Please evacuate this building. Az utómunka során a helyszíni forgatott hangot kiegészítettük a külön rögzített hangokkal és atmoszférasávokkal. Miután az utómunka során elkészítettük a hangkulisszákat, kijavítottuk a dialógusokat és megírtuk a zenei hangulatkeltő háttérelemeket, a Gaston stúdióban volt lehetőségünk azt véglegesíteni. Itt kipróbálhattuk a Dolby minősítésű moziterem 7.1-es hangrendszerét is. Hello! Szetelj velünk!